A hattyúk dala. Vagy tava, vagy mi ez. Egyszer volt, hol nem volt egy messzi-messzi galaxisban egy herceg, meg az anyja. Így éltek ketten egy bazinagy palotában. Nagyon fura népek voltak. Egyik nap a herci eldöntötte, hogy ő most már 18 éves lesz. Az anyja meg egyből csesztetni kezdte, hogy már felnőtt ember, és még mindig az anyja pincéjében él. És nincs csaja. Miből lesz pénzed? Így a csokot sem tudod felvenni. Unokák mikor lesznek? Jaj, hagyjál már, muter. Megyek inkább vadászni. Na cső. És elment vadászni, mert akkoriban ez volt az egyetlen szórakozási lehetőség, és még nem kellett engedélyeket kérni. Ment, vessző mendegélt, majd megállt. Baszki, milyen unalmas így egyedül, morfondírozott a herceg. Egyedül. Kicsit fogyatékos volt szegény, ezért nem volt egy barátja sem. De most nagyon erősen koncentrált, és addig koncentrált, amíg el nem képzelt magának barátokat. Nagyon picike barátok voltak, de azért örültek egymásnak, mint majom a farkának. Mivel már voltak barátai, együtt bandukoltak tovább. Addig mentek, haladgattak, amíg meg nem láttak egy hattyút. A srác meg egyből elkezdett utána menni. Így szólottak a képzelt haverok. Hallod, hagyjad már azt a ludat, vagy mi az? Nyomjuk tovább a vadászatot meg a sétálgatást. De a herci csak annyit mondott. Shut up, bitch! Én követem azt a hattyút. Titeket meg csak képzellek, szóval szűnjetek már meg. Aztán haladt is tovább. Követte, stalkolta a hattyút, amíg rá nem talált egy tóra, ahol várjál nem fogod kitalálni, de még több hattyú volt. Egyszer csak ezek a hattyúk átváltoztak ilyen fullos csajokká, akik egyből elkezdtek szelfiket gyártani. Ő, mivel meg volt áldva átlag alatti IQ-val és hosszú, nagy, duzzadó önbizalommal, oda is ment a legjobb csajhoz, aztán így mondja neki, hogy Haló? Haló? Ne telefonáljál már, mit akarsz, ki vagy? Hát te jó bunkó vagy, hallod. Én nem is vagyok. Én a hattyú királynő vagyok. Ja, jó. Akkor mégse vagy bunkó. Szó-szót követett, és egymásba is szerettek. Aztán vége is lenne a sztorinak, de a csaj elkezdett egy unalmas monológot, hogy ő egy elátkozott hercegnő, meg hogy van egy gyökér varázsló, akivel régen Tinder randizott, de ghostolta, ezért a varázsló elátkozta valami cigánymágiával, és ezért nappal hattyú, éjjel meg ember, és ezért gyorsan kell Instára képeket készíteni, meg hogy szarok a fények itt, de a srác nem tudott semmi másra gondolni, csak hogy miért a világon felhasznált szerkezeti acélok 70%-a S235. Amikor a lány befejezte a mondókáját, azt mondta neki a herci. Hallod? Egyet se félj. Itt meg lesz oldva minden. Csak kell találnunk egy tőlünk okosabb valakit, aki megoldja. Nyakukba vették lábukat, és elmentek a csaj spanyjához. A nagy, bölcs hamutálcához. Mondja nekik a hamutálca. Csőke fiatalok! Na mi a helyzet? Erre ők. Jaj, nagy baj van, hamutálca. Össze akarunk házasodni. Na, és mi tart vissza? Hát csak, hogy az asszonyból mindig ilyen hülye liba lesz. Hattyú, te suttyó! Hát akkor menjetek el párterápiára, mondta a bölcs hamutálca. De meg is van átkozva, azzal kéne valamit kezdeni. Ja, hogy úgy. Értem. Cigányátok ez? Kérdezte a nagy bölcs hamutálca. Igen, az. Tehát akkor azt vagy az igaz szerelem, vagy a bírói nyilatkozat. Ja, meg a házassági szerződés. Á, köszönjük, bölcs hamutálca. Ezzel fogták magukat, és továbbáltak. A herceg elmondta a csajnak, hogy holnap csinálnak egy bulit, és akkor ott bejelentik, hogy összeházasodnak. Mondja is neki a csaj, hogy hell yeah!
és azzal szét is válnak. Másnap elkezdődött a buli. A herci elég sokat ivott, ezért az egyik csajra a bulin azt hitte, hogy a hattyú királynő, és bejelentette, hogy összeházasodnak. A hercegnő erre kiakadt. Helna, most mindenki hagyjon! És elmenekült vissza a tóhoz. A herceg kisagyáig eljutott, hogy egy gyökér volt, és elkezdett futni a csaj után. A tónál talált rá. A csaj ott sírt, vessző sírdogált, szívrepedése volt, meg minden. Hey, hallod, bocs már? Jaj, ilyen szépen senki se kért még tőlem bocsánatot. Így hát kibékültek, és máig is élnek, amíg meg nem halnak. Hogy mi lett a többi hattyúval, hogy az átok megtörte, vagy hogy miből éltek meg ezután, illetve hogy miért a világon felhasznált szerkezeti acélok 70%-a S235, azt nem tudjuk meg, ahogy a többi ilyen gyökér sztoriból sem. Na jó van, mentem, mert már elegem van ezekből a libákból, vagy mik ezek. Na csá!